Már nem kívánok, hölgyeim és uraim, élőben jelentkezek innen a... nem is tudom mi ez. Itt van a kész sztár, elveszett sztár. Kérnek valamit? Nem köszönjük a pizzafutár, kellően elég volt. Amúgy már 2 hete nem ettünk, azt mondom, ja? Elég. A reggelig kirákodik meg. Fáradok. De maguk a 2 híres zenész. Igen, igen. És hova tűnt az énekes? Hát sajnos Justin Bieber meghalt. Ez van. Hú, de sajnálom. Nagyon ső róla. Egy percén, hogy Lemerült a telefonom. az enyém még nem. Gyere, fogd meg ezt a kamerát! Lemerült a telefonom. Azt mondták, hogy egy héten egyszer merül le. Halló? Na jó, vagyok vissza. Letelt. Halló? Ingye megdöglött. Nem, most volna. Ingye megpucant. Lettem már az 1 perc. Hé te, az alábbiak közül melyik volt egy férfi köpeny neve? Nem tudom. A D. Igen, a D. Tudom.